Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot. Az a helyzet, hogy szavakat nem találok, annyi meg vagyok illetődő, és azt nem tudom, hogy lehetett így összeszedni az én baráti társaságomat, mert a fiamnak meg a Téber Lacinak a műve, de hát, hogy honnét tudták, hogy Martonvásáron kik a barátaim, vagy itt kik a barátaim, a sporton kívüli barátaim, és mindenki itt van, akinek itt kell lenni. Ügyvédirodából itt van az, akit nagyon szeretek, az a kollégám, hát teljesen magamon kívül vagyok, komolyan mondom, szavakat nem találok. És mindenki tudta, ma mindenkivel beszéltem, a héten is majdnem mindenkivel találkoztam, akik itt, senki egy szóval nem mondta, hogy mire készülnek, hát baromi jó érzés egyébként, meg kell mondjam. Egy jó ügyvédnek azért a tanulságokra is kell gondolnia. Ez tanulság számodra, hogy igenis számon tartanak, szeretnek? Méghozzá nem kicsit nagyon, hiszen itt ennek tanulja lehettél. Hát jó leső érzés, akik itt vannak azokról, mindenkiről tudtam, hogy nagyon jó baráti viszonyban vagyunk egymással, tehát még egyszer mondom, hogy nekik itt van a helyük, de arra azért nem gondoltam, hogy ennyire közel állok hozzájuk, hogy megtisztelnek így a jelenlétükkel, és egy ilyen nagy kellemes meglepetést okoznak az én számomra. Persze, hát egy nagy tanulság, és én is igyekszem majd mindig, mind a családtagjaim, mind a barátaimnak az ilyen rendezvényen ott lesz és megszervez ezeket a születésnapi bulikat. Tavaly már volt egy meglepetésben részem, akkor azt is a fiam szervezte meg, egy nagy cselt csinált, mert mondta, hogy a zenekarát fogadná le Balatonkeresén, és menjünk le az édesanyjába, süssünk, főzzünk, meg takarítsunk. 2 napig takarítottunk a balatoni nyaralóba a feleségemmel, hogy szombaton jön az ő zenekara, és akkor szombaton le is ment. 10 órakor hazatelefonál, hogy menjünk már le Balatonkeresére, mert erről nincs áram, és meg fog romlani minden, hogy intézkedjek. És akkor elindulunk a feleségemmel Kenesére, megérkezünk, tárva nyitva a kapu. És megyek be, és azt láttam, hogy ott van a martonvásári futballcsapatom, ahol valamikor futballoztam, és ott vannak a videóton öreg fiúk. Hát egy akkora meglepetés volt az is, ő már megszervezte ezt, de most erre nem számítottam, mert arról volt szó, hogy a sógornőmékkel megyünk el valahol vacsorázni, most eszembe nem jutott, hogy ilyen szervezésbe kezdett, de jól esett, majd visszaadom neki valahogy. Egy-két szót, ha szólhatok, óriási meglepetés ez nekem. Életemben ilyen meglepetés. A fiam mindig okozott meglepetéseket, de ez a legkellemesebb meglepetés. És mindenki itt van, akinek itt kell lenni. Ha egy valaki nem lenne itt, ebből a társaságból az már nagyon hiányozna. Most már 11 éve dolgozom nála. A Laci egy nagyon-nagyon jó ember. Túl jó ember. Nehéz az összevisszaságát egy rendszerbe szedni, de én azt hiszem, hogy ennyi év alatt már kiismertem. Ismerem a bónáit, ismerem, ha jókedvű, ismerem, ha rosszkedvű. Én próbálok a keze alá dolgozni, talán ez a titka annak, hogy néha vannak köztünk természetesen összezördülések, de azt hiszem, hogy ez minden munkakapcsolatban megvan, de azt hiszem, mi ketten egy jó páros vagyunk. Mi ennek a hétköznapi hozadéka? Hiszen azért több mint egy évtizede együtt dolgoztak. Hogy lehet ezt elviselni, hogy valaki egyik oldalról szétszart, a másik oldalról pedig nagyon is oda kell figyelnie arra, amit csinál, hiszen emberi sorsok, létek függnek ettől. Szinte a második otthonom az iroda. Ugye ott töltöm a legtöbb időmet, többet, mint a családommal. Én megpróbálok az ő keze alá úgy dolgozni, hogy az ő saját szétszórtságába találjon egy rendszert.
ne felejtsen el semmit, úgy tárgyalásokat, vagy bármi olyan fontos dolgot, ami számára elengedhetetlen, és ebből ne legyen nagy baj. Természetesen az ügyfelek nagy részével is foglalkozom, próbálom irányítani őket is úgy, hogy ez a Lacinak jó legyen, ugye mivel a munkája mellett ő még 5 helyen tanít, ezért nem egyszerű a helyzetem, de szerintem most már egész jól eljutottunk mi odáig, hogy ő nekem, én neki, természetesen én többet próbálok neki segíteni, de én szerintem meg van velem is elégedve ő is, én is most már ennyi idő után, úgyhogy ennyit tudnék erről mondani. Hálás szívvel gondolunk a számunkra sikerre vitt perképviseletekre, melyet ezúton is köszönetet mondunk. Én igazából nem a sportról akarnék sztorit mesélni, ha ez sztori egyáltalán. Nekem a vállasamnak ő volt a feleségem, volt feleségem, ügyvédje. És ő védte az én feleségemet, de hát valahogy sikerült elválnom, és én jobban jártam, mint ő általa védett volt feleségem. A másik, hogy talán a sportba, én úgy tartottam, hogy egy sztori egyébként Martonvásárolva játszottunk öregfiúk mérkőzést már, és egy hosszú labdára elindult a Laci, és valamiért megbotlott és elesett. Hát mondanom sem kell, hogy ezen poénkodtunk egész mérkőzés után. Mindenki tudja, hogy édesapám jó barát és család jó barátja a Laci, és tényleg nagyon sok mindent köszönhetünk neki. Ha a sportra visszakanyarodtatok egy kicsit, akkor a Laci, amikor az MB2-es Videótonnak az elnöke volt, és én pedig 99-2000-ben már a Vasas játékosa voltam, és mindenféleképpen szerette volna, hogy újra Fehérváron játszam. De sajnos úgy alakult a dolog, hogy a Lacival ezt megbeszélve mondtam, hogy amíg NB1-ben van lehetőségem, addig én szeretnék NB1-be futballozni, és úgymond valahogy őt kikosaraztam, de ezért nagy ember ő, és ezért szeretem, hogy ez a kapcsolatunkra és a barátságra való tekintettel, tehát ebből soha nem volt sértődés. Úgyhogy ami így hirtelen eszembe jut. Úgyhogy nagyon szeretném volna megint Fehérvárra játszani, de úgy gondoltam, hogy amíg NB1-be tudok futballozni, addig szeretnék NB1-be futballozni. Aztán az élet a Lacit igazoltam, mert a csapat torony magasan megnyerte a bajnokságot, visszakerült az NB1-be, ez a Csank János edzősködése alatt volt. Úgyhogy, de semmiféle probléma azóta se volt közöttünk. Elnöksége előtt is ismertem, mert tudni, 2000-től elnök volt nálunk a futballklubnál, Videótonnál 2 éven keresztül. Volt 2 sztorim, el fogom mondani, de ő különösen olyan típusú ember volt, mint én, aki nem mondott el nemet semmire, és mindig azt mondta, hogy mehet és megcsináljuk. Nagyon eset volt rá, amikor Kutor Attilát vissza akartuk igazolni Diósgyőrből 2000-ben Verebesi Józsi kérésére, és az esti telefonok között sok-sok telefonváltás kapcsán, amikor már a pénzbeli összeget is kértük a diósgyőri úgynevezett Filetót nevű menedzsertől, majdnem menedzsertől, időzőjelben menedzsertől, mondta összeget, Laci nézett ránk és mondta, hogy szerintem, ahogy nézem, kezelhető az ügy, és ők még többet ismét mondtak, 10 perccel később egy másik összeget, Laci mondta, hogy még ez is kezelhető, de akkor már folyt róla a víz. A következő sztori még az volt, ügyvéd létére, mikor 2000. április 20-án volt az utolsó tárgyalásunk abban a Seregi Máriusz ügyében, amikor le akartak tőlünk vonni 27 plusz 10 pontot, a Lemelez, tehát 37 pontot, amikor elsők voltunk ebben a úgynevezett NB1-es amatőr bajnokságba, és az átigazolást bolygatták, hogy időn túl igazoltuk. Hát megsikerült nyernünk a 3-4 tárgyalást, és hazafelé, amikor jöttünk a MLS-ből a Lacival, a harmadik tárgyalás alkalmával saját kocsijával vitt engem, és Budaörsön azt mondta a benzinkútnál, hogy megiszunk egy sört, és ő tovább vezetett. Erre még a rendőrök sem fogják mondani, hogy rossz volt, mert megnyertük, és ez nem volt semmi. Annak idején még, amikor jobban ment egy kicsit a cégem, szponzoráltam az Ikarus Dunafém csapatát, és a Lacihoz már állandóan mentünk kuncsorogni a Videótonhoz, mikor még a Berebes, meg a Csank mester úr volt az edző.
de nem is erre a témára. Akkor onnan elkezdődött a mi barátságunk, egy jó barátság lett belőle, és volt nekem egy olyan sztorim, ami kevesen tudnak, hogy utána én Lacihoz bármivel mentem, cégalapítással, ezzel, azzal, és ez a barátság odáig fűződött, hogy letettem a pénzt, állandóan visszaküldte nejemmel, vagy a kedves feleségével, Gabikával a pénzt, és máshogy nem tudtam meghálálni neki. Megbeszéltük egyszer, mert azt tudni kell, hogy a Laci egy professzor úrral Olaszországba járt tanítani. Minden nyáron mentek ki ezzel a professzor úrral, és hogy felújítjuk az irodáját. És ebben a sztoriban az volt az egésznek a lényege, hogy én is meghálálom, meg más vállalkozók, akik kifestették a kapcsolótól kezdve, a csillárig mindent kicseréltünk, és az egésznek az volt a lényege, amikor hazajött ő Olaszországból, akkor lecseréltette az árat a Mariana titkárnője, és be akart menni az irodába, azt nem tudott. És felhívott, mi meg már vártuk a Velence szállóba, akkor még működött, mielőtt felújították, mi meg ott vártuk, és tudtuk, hogy hívni fogja Mariant, hogy miért nem nyitja az ajtót. És Marian felment a lépcsőn, mi átmentünk a Velence szállóból, és oda ment már az új kulcsa Marian, közben Lacét elvette, és azt hitte, hogy azzal nyitja az ajtót, holott a kezében volt a másik kulcs. Kinyitotta, azt mondta Laci, hát ennyire nem lehet célni, hogy nem tudod saját irodád ajtaját kinyitni. És fogta, kinyitotta, Laci belépett az irodába, és hoppá, ez nem az én irodám, visszahőkölt az irodába, hogy hova hoztál te engem? És akkor még a lépcsőn felsétáltunk, akik benne voltak ebbe a buliba, és Laci onnantól kezdve már megértette, hogy miről szólt a dolog, ez volt az egésznek a lényege, hogy ő azt hitte, hogy rossz irodába ment be. Hogy a barátság innentől kezdve aztán még jobban jött, de ő egy nagyon rendes, korrekt úriember volt mindig is velem szemben, meg szerintem általában játékosok is mindenki azért jár hozzá, vissza volt vezetők, akkor ugyanúgy a megyéből, nem csak a videóton szakosztályától, a labdarúgó szakosztálytól, vagy bármelyik szakosztálytól. A Martonvásári Bérces Laci az olyan, hogy együtt nevelkedtünk, együtt nőttünk fel vele, együtt rúgtuk a labdát, náluk volt egy ilyen táncteremnek hívták, mi az öreg szülők jól álltak, és hát ott fociztunk vele, nagyon nagy kötődése van Martonvásárhoz, nagyon sok haverja, ismerőse, és tisztelettel beszélek róla, mert ő ott azért, ha hazajön most is, azért olyan nincs, aki ne álljon meg vele, hogy Lacikám, na hogy vagy, mi van, merre vagy, mi van, hogy van. Úgyhogy egy nagyon népszerű Martonvásáron is. A szülei is persze természetesen, hát gyerekkorunk óta ismerjük egymást. Milyen kisrác volt a Bérces Laci? Ezt azt hiszem, hogy nálad jobban senki nem tudja. Nagyon aranyos kisgyerek volt, hát a szülei egy kicsit féltették, de hát ez betudható annak is, hát nem tudom, hogy ezt mondjam, hogy ő neki volt egy kis született öccse, aki korábban meghalt, és hát ugye ő lett a következő gyerek, és hát nagyon vigyáztak rá, úgy féltették, amikor mi már olyan vagányabbak voltunk, hát ő egy év öregebb nálam, és mondtuk neki, gyere le, meg minden, jaj Lacikám, anyukája, vedd fel ezt, vedd fel azt, nehogy megfázzál, szóval úgy féltették, de amúgy úgy benne volt a csapatban mindig. Bárha mentünk le focizni rétre, inkább foci kötött bennünket össze, mert akkor is mi mindig összeálltunk ott grunt focira tulajdonképpen, és hát onnan jöttünk. Aztán én is a Fehérvári Máverőben is játszottam, meg minden, úgyhogy szóval egy nagyon, nagyon rendes srácra. Gyerekkorában is, egy nagyon rendes. Úgyhogy nem tudok úgy különben, hogy kivívó eset nem történt, csak az ilyenek, benne volt minden balhéval, amit csináltunk. Hát ennyit tudok úgy mondani, de egy vagány gyereknek született. Nagyon szerette a focit, már akkor nagy győri drukker volt, vérig, a Keglovics, Keglovics, amikor fociztunk egymás között is, ő mindig a Keglovics így, a Keglovics úgy, tapukája állítólag ott volt ő ilyen vámispéndi győrségnél valami Győrbe, és hát ő, talán ez is kötötte őt, mint gyereket oda, az apukája mindig mesélt róla, gondolom a Győri Etóról, vagy hát akkor még a Győri Etó volt akkor, igen.
Bérces Lacival ma nagyon régóta jó barátságban vagyunk, még annak idején a Budaik, illetve a Videóton barátság kapcsán jöttünk össze. Ugye annak a Videótonból nagyon sok játékos játszott a budaiki futballcsapatba, és volt egy edzőmérkőzés a Videóton, illetve a Budaik csapatai között, és hát a Videóton igencsak killódott velünk szembe, és fölmentünk a Videótonnak a régi székházába, és Bérces Lacival leülünk beszélgetni, ugye bennült az elnöki székbe, és utána beszaladt a Verebes Józsi bácsi, aki akkor a Videótonnak az edzője volt. Laci fölállt az elnöki székből, odaült mellém, és a Verebes Józsi bácsi meg beült az elnöki székbe. Azt mondom, Laci, hát hogy van ez? Hát azt mondja, Ferikém, itt a Verebes Józsi az Isten. Tehát ennyit tudok ilyen sztoriról. Tehát, hogy Isten igazából ugye a futball kapcsán én csak csupa jót tudok róla mondani. Állandó jelleggel ugye a fehérvári csapatért dolgozott, küzdködött, tehát ugye azt a szerencsétlenséget megérte, hogy pont vele esett ki a Videóton, de aztán ugye későbbiek során gyorsan egy év múlva vissza is került. És én azóta tart a barátságunk, sokszor ugye ügyvédként is tulajdonképpen segít nekem a gazdasági munkába ebbe-abba, de a futballbarátság az tulajdonképpen örök közöttünk. Külső szemlélőként tette dolgát, és ugye akkori időben a Brávácz úr volt az elnök, és kint voltunk egy külföld